Sziasztok, Ercsei Dani vagyok, és ez itt a Pinot Grigio delle Csengés, mert hogy arra gondoltunk, hogy folytatjuk a sorozatunkat, és újra hozunk nektek 6 darab Pinot Grigiót a Delle Venezie DOC-ből, Észak-Kelet-Olaszországból. Gondoljuk egy kicsit végig. Elindulunk innen Magyarországról, autópályán. Én, hát mondjuk most már lehet Szlovénián átmenni, de én preferálom az osztrák vonalat, mert ha az osztrák vonalon megyünk az osztrák autópályán, akkor Villachnál lépjük át az osztrák-olasz határt, ahol van egy legendás tábla, az van rajta, hogy Welcome to Sunshine, Italy. És én a tábla előtt még életemben nem tudtam úgy elmenni, hogy ne lett volna 7 fok és szakadó eső. Úgyhogy Welcome to Sunshine, Italy valójában inkább az esős Olaszország vár ránk, de ami a lényeg, hogyha ott lépjük át a határt, és elindulunk az olasz autópályán délnek, akkor olyan csodálatos városok közelébe juthatunk, mint például Udine, ahol, ha a főtéren beülünk egy ilyen kis cukrászdába, akkor nem krém karamellel kínálnak, hanem zahár tortával, mert hogy ez nagyon-nagyon sokáig az osztrák-magyar monarchia része volt, és a monarchia örökségeként hát megmaradtak a sütemények. Vagy olyan csodás dolgok vannak, mint például San Daniele del Friuli, ahol hát ilyen zseniális San Daniele sonkákat lehet kóstolni, mert hogy ott készül a San Daniele sonka, és a közelben van Cividale del Friuli is, ami egy ilyen gyönyörű, romantikus észak-olasz kisváros. Hát nem is tudom, hogy észak-olasz, de nyilván Olaszországban van, fantasztikus folyóval, meg hidakkal, meg gyönyörű kis ilyen kioszkokkal, kifőzdékkel és csodálatos szendvicsezőkkel, mert hogy itt és mindenhol a San Daniele sonkát tömik ilyen durván a szendvicsbe, úgyhogy hát ennyi szendvics, ennyi sonka. Ha már Pinot Grigio, akkor nem győzöm eléggé hangsúlyozni, hogy itt a nyakán az üvegeknek van egy ilyen kis címke, amiről hát lehet tudni, hogy ugye rajta van, hogy DOC Pinot Grigio delle Venezie, és innen tudhatjuk, hogy ezek a Pinot Grigiók azok a Pinot Grigiók, amiket keresünk, tehát egy friss, feszes, üde, ropogós fehér bor, vagy hát ugye a szürke barát miatt lehet, hogy inkább egy ilyen pinkes árnyalatú bor van a palackban. Nézzük is, hogy ez milyen lesz. Az ilyen borokhoz, mint ez, nyilván a savak okán is tökéletesen passzol például egy tökfőzelék. Egy ilyen kicsi, enyhe kaporral elkészített tökfőzelék. Rendben, a magyar ember inkább fasírta leszi a tökfőzeléket, de szerintem a fasírt az elvihetné egy ilyen nem kívánt irányba az ételnek a harmóniáját. Úgyhogy ehhez a borhoz a tökfőzeléket inkább mondjuk szója fasírtal ajánlom. Tehát egy vegán kaját ajánlok ehhez a Pinot Grigiohoz, vagy en general a Pinot Grigiohoz. A következő videóban rántott ponthoz ajánlunk bort. Tartsatok velünk!